jó program. Batonya a helyszín, irány nyomban. Várnak rád a bigyuk, Robi, Walter sem kivétel. Gábor is ott lesz, Tomival és Krisszel. Vidéki tech, ez a te helyed. Mi is lesz ott, bemutatom neked. 3D nyomtatók, lézer, vágók, diszkó, fények, YouTube sztárok. A távolság ugye nem probléma. Tankold meg a kocsit gyorsan még ma. Batonya városa nem a világ vége. Jó lenne, ha kimozdulnál végre. Várunk rád egész napos rendezvénnyel. Gazdagabb lehetsz még egy élménnyel. Új arcokkal nyugodtan barátkozhatsz. Még a kedvenceiddel is találkozhatsz. Vidéki tech, ez a te helyed. Mi is lesz ott, bemutatom neked. 3D nyomtatók, lézer, vágók, diszkó, fények, YouTube sztárok. A távolság ugye nem probléma. Tankold meg a kocsit gyorsan még ma. Batonya városa nem a világ vége. Jó lenne, ha kimozdulnál végre. Várunk rád egész napos rendezvénnyel. Gazdagabb lehetsz még egy élménnyel. Új arcokkal nyugodtan barátkozhatsz. Még a kedvenceiddel is találkozhatsz. Vidéki